Egy kérdést szeretnék föltenni, hogy kicsit beszélnél arról, hogy a lélekgyógyászati terápiában mit él át a páciens, amikor elmegy hozzád, miből indul ki a beszélgetés, és mi történik? Hát most itt csak nagyon rövidre fogom, mert a lélekgyógyászatról ugye külön beszélünk, hát ilyen tájékoztatási jellegre. De azért ez így nagyon jó, hogy kérdezted, mert valóban sokszor ahhoz szoktam hasonlítani, hogy néha olyan, mint a fokhúzás. Ennek is azért megvolt a története, ugye úgy, ahogy mi ezt megpróbáltuk egyre jobban finomítani, és ahogy az érzékelések fejlődnek, már így egyre könnyebb, jobb, de hát az elején ilyen nagyon doktorháuzos volt. Ugyanis itt mindig az a lényeg, hogy egyfajta arctalanság uniformisában élünk, és mindenki azt hiszi a saját személyiségének. Ugye amikor valaki kimondja ezt a mondatot, hogy sajnálom, én olyan vagyok, hogy én annyira ideges típus vagyok, hogy mindig muszáj mindent széttöröm magam körül, és tényleg, és ő azt hiszi, hogy az a baj, hogy valahogyan el kell a környezetével hitetni, hogy ezt tolerálják. És akkor bevezetjük azt a tételt, hogy figyelj, ez nem te vagy. Ez iszonyú identitásválságot okoz, megszokta, hogy ez ő. És nagyon érdekes így a lélekgyógyász pozíciójából nézni, hogy tulajdonképpen nem tudom hozni problémákat erészteni 12 féleképpen tudjuk, ugye, mint a születési horoszkópunk, és tényleg uniformizál. De mivel hogy mindenki csak azt hiszi, hogy ő csinálja, ezért ez az első dráma, ezt valahogy megértetni, hogy azt az arcot szeretné látni, ami a szeretetben személyes. Tehát az egy nagyon nehéz szakasz, mire ebből a projekciós uniformisból, bujkálásból valakit elő tudok csalogatni. Itt rengeteg ellenállás van, éppen azért, mert ez arctalan. Tehát, hogyha ebben a szakaszban valakit kiteszi az indulatait, akkor valahogy ösztönösen érezzük, hogy simán összekeverem valakivel, mert annyira arctalan ez a jelenség. Itt a lélekgyógyásznak ugye nagyon vigyáznia kell arra, hogy itt ne legyen bekötődés, de a paciens szempontjából ez a szakasz nagyon nehéz. Újabb és újabb olyan arcaival ismerkedik meg, ami még mindig nem ő, és ragaszkodik hozzá, harcol érte. Most ha ezen a szakaszon túl vagyunk, akkor azt hiszem, onnantól már inkább érdekes. Hiszen szemben vagy hirtelen mellett ugye a pszichológiával, mi dolgozunk az érzelem áttételnek egy magasabb rendű funkciójával. Tehát ugye ezt mondjuk, hogy jó, hogyha már nem okolsz engem a problémáid, és az érzelem áttételnek ezen az arctalan rendszeren túl vagyunk, ami kb. Tényleg erről szól az ego mert mit mondtam, nem történik, amikor én vagyok egyedül belül. Legyél te az áldozat, mert téged én nem érezlek, tehát persze, hogy téged, és akkor ezt kell így megtanítani, hogy abban itt van egy ember. Ugye ez egy másik ember, tehát ennyi tényleg. Viszont onnantól megtanít a lélekgyógyászat arra, hogy az érzelmetszételnek van egy nemesebb változata, ez a bizonyos fúziós alkotóenergia, tehát hogy a szeretetben való ragaszkodást kezdjük el formázni. Ugye ebből aztán kibontakozik egy kreativitás, egy bizonyos másik funkciója az agynak. Ugye amikor a megoldások felől megyünk, akkor itt hirtelen ugyanaz az intelligencia kapacitás egy teljesen másik mátrixot fog kiadni, hiszen levonul róla az a teher, hogy neki kell a világot megteremteni, és ez így tényleg tehát minden reggel megteremtjük, és így fel kell 8-kor, 8-10-kor föladjuk, mert így megszakadunk, minden részletét minden nap létrehozzuk. Ennek ellenére az agy folyamatosan jár rajta, ugye, hogy véleményezem minden. Most amikor ezt leemeljük, akkor hirtelen felszabadul egy nagyon nagy kapacitás, lehetőség, tehát szerintem mindentől a lélekgyógyászat izgalmas. Most nem azt mondom, hogy kellemes, de nem, de így belülről megélve is egy izgalmas kutatás magamban, és már hamarabb vannak jelei a külső környezetben, tehát előbb kezd el az anyag a paciens felé fordulni, és a környezete rendeződni, mint ahogy ő ezt rendezőnek látja. Tehát ugye meg kell tanulni, elfogadni, meg kell tanulni annak a terhével élni, hogy őt igazából senki sem cseszegeti már tényleg. Mert ezek nagyon jó ürügyek, tehát felbosszantjuk a partnerünket, addig se kell semmit, míg éppen beszélszünk. Tehát elveszünk tőle ezt, és akkor most nincs ürügy, meg kell csinálni, ugye. És nagyon érdekes ugye a szinkronicitás, amit itt a lélekgyógyászati terápiáknál kicsit felhasználunk, hogy általában ez a bajban ismerszik, meg a barátrendszerben élünk.
Ugye, tehát onnan tudjuk, hogy kit szeretünk, hogyha bajba vagyunk, vagy elveszítjük, stb. És ezért egy nagyon szoros matéria környezet van körülöttünk, ami mindig fel van arra készülve, hogy mikor mi feltesszük azt a kérdést, hogy van-e elég szeretet bennem mondjuk a társam iránt, azonnal behoz egy olyan élethelyzetet, ahol mi ezt tudjuk bizonyítani, mert bajba kerülünk és meg kell oldani. Most ezt a lélekgyógyászati terápiákon ezt szoktuk tanítási területnek felhasználni, tehát általában egy ilyen elfogytás komplex feltárása után, ugye akkor szoktuk mondani racionálisan, mondunk egy megfigyelési szempontot, és hát ezt már kicsit bővebben is tisztázunk, de valóban ugye megmozdul az anyag. Elkezdenek azt szerint rendeződni a dolgok, hogy mi éppen a tanítás. Először olyan fura is, hogy sokan nem csodálkoznak. Amikor mondtam ezt a méhécskének, emlékszem, most a lányodról fogsz tanulni valamit, és akkor így elmondta, hogy hát tényleg, és a gyerek kizáródott, és a kutya, és mi történt, és hogy véletlennek látszó dolgok történnek. Itt kezdjük először bizonyítani ezt a bizonyos életbevonzás törvényt, hogy akkor kezdjük már érezni, hogy nem csak magunkért vagyunk felelősek, mert az anyagot át lehet rendezni. Ugye egy lélekgyógyászati terápia alatt egyszerűen elcsitulnak azok a borzalmas pofonok, amik az életünkben ez a megszoktuk már, hogy úgyis mindig történik valami. Ugye ez a fent és lent jelleg egy picit homogénebbé változik, és kialakul a tanulótér és a tanulótér előtt után. És általában a problémák ezt először mindig tanulják a tanítványt vagy a páciensek, nekik van egy verziójuk. Ugye persze mindig az anyag benne van, és akkor itt letisztogatjuk. Így elmondjuk, hogy na nem, akkor ha ezt leveszed, azt leveszed, nézd meg, hogy neked ez az egyéni felelősséged, miért vetítődött ki, ezt meg kell szokni. Viszont utána ad egy olyan lehetőséget, hogy itt szoktam mondani, hogy ezoltéria nélkül a hétköznapi élet szerintem unalmas. Így mindig történik valami. Tehát mindig történik valami izgalmas, olyan, mint egy brazil sorozat, csak élőben. Valami, ami az érzelmekkel kapcsolatos. Tehát a hétköznapi élet nem lesz üres attól, hogy olyan dolgokat mond nekem mondjuk a párom, ami bárki másnak is mondana. Hát, hogyha szokott mindig felhívom a figyelmet, hogy hangosabban néha. De tényleg a lélekgyógyászatban ez a nagyon izgalmas, amikor már a páciens is kezdi ezt átlátni. Néha vannak ilyenek, hogy valaki ilyen azt mondja, hogy ennyi éve járok terápiára, és én mind nem tudom egyedül megfejteni. De ez egyébként csak azért van, mert ezt igen, létezik ez a bizonyos élet nagykönyve effekt, annyiban analóg, hogy az ember ilyenkor úgy érzi, hogy kinyit egy üres könyvet, egyszer csak megíródik az első lapja magától, majd aztán talán minden héten lapoz egyet, és egyre mélyebben merül el a tudományában az emberi léleknek, a világ metafizikájában, az anyagmozgás struktúráiban, vonzásban, taszításban, adási lehetőségekben, sorséletút, vetületekben, isteni kommunikációban. És hát ez gyakorlatilag attól függően, hogy egy lélekgyógyászati terápia meddig tart, mert általában van az első szint, amikor így beül a paciens, nagyjából elmondja, hogy igen, 2 éve nem beszéltem a fiammal, pocsi. és minden jobban szeretném ezt. És akkor elkezdjük azt szerint végezni az oldásokat, és akkor egyszer csak igen, most már beszélek vele, bevonzottam az életembe, szeretném maradni, szeretnék. Így működnek. És hát igen, van ilyen egyébként. Olyan is van, amikor valaki magát a terapeutát áldozott el azért, mert most már csak ez az utolsó elfolytás lenne, és ezt így rávetíti, és megsértőd elmegy. Ezt is egy kézterápiának nevezzük, de a másik, amit mindig szoktunk mondani, hogy egy lélekgyógyásznak a legnagyobb dicséret, amikor a páciens egyszer csak így ránéz, és azt mondja, te miért is járok én ide? Én tök jól érzem magam, mit lopod itt az időmet? Na, akkor tudjuk, hogy jól van, hát hiszen tudatalatti oldásokról van szó, és a kedvenc tételről, hogy egy embert a dicséretet nem veszek, tehát elfelejtődik az a fajta régi személyiség, ami tele van haragókkal, és kivetíti magát a projekciós környezetbe. Most ez automatikusan együtt jár azzal, hogy a körülöttünk levő emberek élete már nem esik áldozatul a mi nyavajgásunknak, magyarul javul. Tehát így óhatatlanul, és sokszor így többetesen fura is, hogy de én fel vagyok készülve arra, hogy x időn félre van téve arra, hogy jön anyám, és úgyis mindig veszekedni fog, és nem, jó, de nem veszekszik. És akkor ez nálunk szintén egy tétel, ez a bocsáss meg anyádnak, hát akkor van megbocsátva anyámnak, hogyha már az anyag mutatja
azt, hogy annyiszor és akkor is úgy találkozunk, amikor tényleg kíváncsiak vagyunk egymásra. Tehát például van egy ilyen tétel, hogy akkor, hogyha te bevonzod az anyádat, akkor, amikor sík hideg vagy és leordítod a fejét, akkor ott még kell oldás. Tehát akkor hiába mondtad, hogy te megbocsátottál neki, még akkor is, hogyha csak rossz helyen bevonzottad az életedbe, tehát nem szeretjük a pozitív életbevonzással elhelvelni a negatívat. Ezt így szintén szoktam mondani, hogy sose változtass a viselkedéseden, mert elveszítjük az információt, mert még megérik ez a másik jellem. Ugye én a pozitív teremtést is ezért nem szeretem, mert így kitakarja azokat a lehetőségeket, amikből tanulhatunk, sokszor sokkal jobb befektetés. Tehát hagyjuk a dolgokat a saját rendszerében egy lelki munka háttereként működni, és akkor nekünk mindig ad olyan inspirációkat, lelki motivációkat, amiből aztán rengeteg erőt, energiát tudunk kibontakoztatni, és valóban megtörténik, hogy egyszer csak az anyag elenged minket, és kicsit, mint a jó indiának a nyomolvasás, a szinkronicitás rendje alárendelődik a tanításnak, és ugye akkor van az a folyamat, amire azt mondjuk, hogy a gyógyító kicsit visszafelé mozog az időben, tehát nem tudja feltétlenül azt, amikor gyógyít, de utólag mindig értelmezi, és aztán az anyag ennek rendeződik. És itt például vannak ilyen dolgok is valóban, hogy nem vehetek el a másiktól olyan dolgot, ugye érzelmi zsarolás, dicséretet, stb., ami az övé, de például egy gyógyítás mindig bizonyítatni kell azzal, hogy az anyag megajándékoz minket. Tehát ugye, hogyha azt mondja egy gyógyító, hogy ő mondjuk meggyógyított egy mondjuk halálosnak látszó betegséget, itt még a mi tudományunk ajánlása szerint ez egy nagyon nagy apparátust igényelő, ugye anyagmozgás, imátetikát, stb. Minden összerendező, elég gigantikus dolog, de ha azután ő nem hozza be az életébe, hogy kap valami legalább olyan nagyságrendű és aláhúznám életen ajándékot az élettől, akkor ezt nem csináltam meg. Most itt tanítványaim nem szoktak ilyenkor szeretni, amikor elkezd, de szerintem én ezt most is éreztem, és megcsináltam, és hol jó az anyagban, hol van. Hiszen az aztán objekt. Tehát ugye ilyet nem lehet kreálni, hát lehet, de hát mondjuk aki ennyien ezt megszervezett lelke rajta. De valamiért ez is egy ilyen technika, hogy Isten létezik, Isten az anyagban is létezik, a gyógyítónak küldjön egy instrukciót arról, hogy mi történt, és akkor itt a pozitív teremtésről mi is inkább úgy gondolkodunk, hogy előbb tegyünk valamit másokért feltétel nélkül, és lássuk a mi cselekedeteink bizonyosságát abban, hogy az anyag a szebbik arcát mutatja felénk. Ugye olyan visszajelzést ad már szinte magától, hogy én, na hát jókedvű vagyok, hiszen itt jó dolgok vannak körülöttem, ugye honnan tudom. És akkor nagyjából azt hiszem, hogy amit lélekgyógyászattal el lehet érni, annak a munkálkodásnak valahol így tud vége lenni, hát aki innentől is még ilyet szeretne, ott már általában arról van szó, hogy maga is terapeutává válik szinte ezektől a jelenségektől automatikusan, hiszen egy picit mindenki lélekgyógyász lesz, ugye, aki hazamegy és már így beszél a gyerekeivel, aki már hagyja, hogy a férjes kitörései levezetődjenek rajta, ugye, és megtanulja ezt a fajta ritmust. A gyerekei először furán nézik, de kezdik meglátni, hogy némán, hát anya meg mióta jól van, már megkérdezem, mit csinál, ugye, és picit terjed ez, és akkor innentől tényleg az van, hogy gyakorlattá válik a hétköznapi életben, és hát persze szerintem én továbbra is aláhúznám, hogy számomra akkor is a misztikum és fanatizmus az csak az, hogy én akkor így gyógyító vagyok. És így mindnek látszom tényleg elsőre, de én most már nagyon komolyan hiszek ebben, hogy azért különböző karmikus személyiségek, ugye láttam bizonyos táblatait az én saját életemnek, küldetésemnek, honnan jön ez a tanítás. Úgyhogy én itt magamnak, így az egoizmus teljes erejével azt mondom, én hiszek benne, mert nekem így nem ciki, de hát igazából ezt így mindenki magának eldönti, hogy a saját racionális világával hogy és mennyit egyeztet el. Köszönöm szépen! Kedves nézőink, elköszönünk most Szabó Ildikótól. A hallottak alapján lehet rálátásuk arról, hogy a tanítványai és a páciensei miért járnak vissza hozzá ilyen készségesen. Hát egy csodálatos ajándék az élettől, hogy
tanulhatunk tőle, és hogy mi is mások segítségére lehetünk. Köszönöm a figyelmet!